Sziasztok! Itt van mindenki? Itt van mindenki. Én itt vagyok, sziasztok! Szuper, sziasztok! Hát itt vagyunk az Heli Podcastnak az újabb verziójával. Egy pár szót az elején erről mondanánk. Hát ez a podcast, amit most csináltunk, ez egy vendéggel fog zajlani, a vendég persze nem magyar. Ezért itt két nyelven fogunk beszélni egyszerre, ketten fordítunk, illetve figyeljük ugyanúgy a chatet, és minden ugyanúgy fog zajlani, ahogy eddig ment, csak annyi a különbség, hogy lesz benne angol beszélés, de ezt azért megpróbáljuk lefordítani. Ha nem is szó szerint, akkor is, tehát megpróbáljuk közel. Ezt elég nehéz szinkron tolmácsolni, főleg úgy, hogy ugye vagyunk vagy négyen. Meg vagyunk négyen? Gergő? Gergő is itt van velünk? Gábor? Én meg vagyok. Peti, Gergő hol? Nem tudom, hogy a Gergő hol van, én itt vagyok. Jó. Szuper, Gergő. Gergő! Jó, majd megoldja. Szerintem kezdjünk hozzá akkor a dolgokhoz. Azt azért, bocsánat, hogy beleszólok, kiemelném, több csatornán megyünk kifelé, de mi alapvetően a ti chat kommunikációtokat a YouTube-on figyeljük, és nem a Facebookon. Erről azért tudjatok. Lehet, átadok szerintem én ugrálni, majd akkor átugrálok a Facebookra is. Ott Facebookon megosztottunk egy linket, egy YouTube-os linket, a Gergő osztotta meg, és akkor ott lehet kommentelni. Én írtam 10 perc, hogy live now, de mégsem. Szóval végül is csak most kezdtük el az egészet. Jó, tehát akkor kezdjük. Azt azért tegyük hozzá az elején, hogy nem egyszerűen indultunk el, szóval hogyha nincsen hangunk, nincsen képünk vagy valami, akkor azt chatbe valahogy jelezzétek, hogy tudunk róla. Ja igen, ez nem egy rossz dolog. De esetleg nem tudom, bele is tudunk nézni. Van hangunk, én megnyomtam a gombot. De elméletileg, elméletileg jók vagyunk. Jó, kezdjük. Van egy vendégünk, egy speciális vendégünk mára. Szerintem ezt már tudjátok, hogy ki az, és ővele fogunk beszélgetni. Őt faggathatjátok mindenféle kérdésről, tehát nem kell specifikusan helikopterről, vagy az ő heliéről, tehát az ő csapatáról, hanem bármilyen kérdést szívesen fogadunk, és nyilván, hogyha meg tudja válaszolni, akkor meg is fogja. A vendégünk az nem más, mint Ivan Adams. Hello, Ivan, are you here? Evening, everybody. I'm Ivan Adams from the UK. All right. So we just explained everything for the Hungarians. I missed the English one on the start, but how we just said, mistakes can be happened easily. Yes. Szóval Gábor elmagyarázott a közönségnek, ahogy hallottátok. Kicsit elcsúsztunk, volt néhány technikai probléma, de kezdjük. So let's say the first question, where do you come from, Ivan? Originally, I'm from South Africa, and I've been living in the UK since 2006. Eredetileg Dél-Afrikából jöttem, 2006 óta vagyok az Egyesült Királyságban. Okay, and what helis do you fly at the moment? Milyen heliket repülsz Currently, my fleet is the T-Rex 650X, the 470 and the 300X. 550X. What was the second one? Sorry. 650X. 650X és 700-as. Am I right? Ivan? Currently, I don't have a 700. I've just got the 650, the 470, and the 300. Okay, sorry. It's close enough. Okay, szóval close enough. 470-es, 550-es, illetve a 650-es. Almost. Miért? 650. Nincs 550. Okay, it's going to be funny. Yeah. Vicces lesz. Oké. 650, 470 és 300. 300? Jó, okay. Right, it's something new. So it doesn't matter. Let's go. Yeah. So let's start with your sponsors. Who is sponsoring you and which team you flying for? Kezdjünk a szponzoroddal. Ki szponzorál téged, és melyik csapattal repülsz? Ivan? Currently, I'm with
360 RC Technologies, who is the distributor for Align in the UK, and also helishop.co.uk. Oké, szóval jelenleg a 360 Technologies-zal, azaz a 360 Technologies-zal, illetve a Heli Shop-pal repülök. És ugyanúgy a Heli Shop által is szponzorál. Alright, how long do you a part of an Align team? Going on 2 years now. I joined them in 2018. Mióta vagy az Align csapatnak a tagja? Most már két éve vagyok ott, 2018. Mm-hmm. Yes. Van And a year and a csatlakoztam. half with Heli Shop. És másfél éve a Heli Shopnál. Are you happy with the Align? Definitely. I've always liked the models, and I've flown lots of other models, but I get along with Align's models, so yeah, I'm happy to be part of them. Yeah, good to hear that. Elégedett vagy boldog vagy az Align-nal? Igen, egyértelműen elégedett vagyok vele. Repültem számos más modell, de egyértelműen az Align-nal vagyok együtt. Alright, have you got any other hobbies? Let's say second hobby? Van bármiféle másodlagos hobbid? Ivan? Sorry. Yeah, I do downhill mountain biking, and also build a lot of Airfix models and Revel. Mm. Sorry. Szóval downhill mountain bike-ozom, illetve model building. Model building, scale model building, am I right? Yes, correct. Tehát yes. makettezem. Okay, how did you get a hobby? If you could tell us in Sour, actually, especially how you ended up with the helis. The helis. Hogy kötöttél ki a helikkel? Ivan? Well, I started with RC cars with my brother, but I've always been into aviation. Bátyámmal autózással kezdtem, RC autózással kezdtem, de mindig is benne voltam a repülésben. 3D, and yeah, it's just all gone since then. Fully 3D. Szóval kezdtem ugye a scale helizéssel, aztán végül is a 3D-nél kötöttem ki. Okay. Have you got any, let's say, the first good memory with the RC helicopters? Let's say it could be a fatal mistake or a happy moment. Let's say the first thing what you can recall from the past. Emlékszel, van bármiféle jó emléked az RC helikopterekről? Például az első end of the sentence. So, Ivan? Yeah, so for me, I think one of the best memories I have was flipping the heli for the first time. I've never been so excited and gone home so happy before. Szóval az első ilyen emlékem, amikor átfordítottam a helit első alkalommal. Soha nem voltam még annyira boldog, mint akkor. And I would say second to that would be competing in my first competition and getting a good position there. A második nagy ilyen, az pedig az első versenyzésem, amikor elég jó helyezést értem el. Egy kérdésem nekem is. Mennyi idő telt el az első helis start, és from the first flight to get to the first flip? To be fair, I learned with the MCPX, so it was nothing to worry about. I pretty much learned how to hover
And once I did that, I just went for it. So I would say within the first month, I was hovering inverted. Well, that's Szóval, so quick. őszintén szóval az MCPX-nél nem volt semmi kockázat, tehát először csak lebegtem, de egy hónapon belül már háton is lebegtem. All right. Just let me say something else what we forgot right on the start and it does really badly. Peter, hadd mondjak valamit, amit elfelejtettem Igen. mondani az elején, és ezt nagyon elszúrtuk. Igen. So, as you can see, we're running on a Next, and you can actually watch what we're doing, actually now what Gábor doing. Yeah. Szóval most láthatjátok, hogy megy a Next, és a Nexten Gábor repül. Ez nem azért van, hogy Gábor repüljön, hanem ugye Ivánt szeretnénk látni repülni. És Iván ugye, ő is itt van, és hogyha kértek, tehát hogyha szeretne valaki kérdezni esetleg egy manővert, hogy hogyan kell csinálni, akkor ezt Iván megmutatja. Tehát egyelőre most Gábort látjuk, mert Iván nem repül, de nyilván fog is, és erre ezt meg is fogjuk kérni, tehát ugyanúgy végigmegyünk, van egy jó pár témánk, és témánkban, ahol érintjük ezeket a repülés részeket, ott Ivánt fogjátok látni. Tehát ezt jól sikerült elfelejteni, de Péter, ez miatt ugye érdemes nézni. Péter át is kapcsol. Jó van, akkor most már really plenty of questions, plenty of topics as well. Szóval számos kérdésünk és számos témánk van. Just let's start straight away. Kezdjünk is egyenesen. So I was thinking, share the helicopter group for three large group. Let's say first of all is the absolutely beginner who never been flown, just having a helicopter, let's say, then a beginner, and let's say intermediate or whatever. Yeah. Okay. Szóval osszuk fel a társadalmat 3 csoportra, abszolút kezdőkre és mondjuk középhaladókra. So, Ivan. Yes. Just about it. Let's say start with the newbies, yeah, Peter? Kezdjünk akkor az abszolút kezdőkkel. They got a heli ready to fly. What you recommend to start with? So they got a heli in a hand, battery in, transmitter bind to the heli, obviously. First setup done. What's the first thing what they have to do? Oké, szóval az abszolút kezdőnek megvan a helije, be van állítva, a rádió össze van kapcsolva a helivel. Mit mondanál egy kezdőnek, hogyan kell egyáltalán elkezdeni? Mi az első dolog? Obviously you can show as well. So if you land and put your heli on your front, you can show in as well. Yeah, I'm there already. Yeah, just there is a bit delay, so yeah. Very first steps would be then to try your hovering for your first few flights, and everybody I would say starts with tail in, so elsőre ugye kezdjél el lebegni, mindenki normálisan ugye farokkal befelé kezd. Yes, Ivan? Once you do tail in, what I used to do is slowly start to push the heli away and bring it back to myself, just to get a feel of forward flight and backwards flight. Amikor már az első lebegés megy, akkor ahogy én kezdtem először, elkezdtem előrefelé repülni lassan, aztán hátrafelé, magam felé, csak hogy érezzem, hogy a heli hogyan repül előre és hátra. Okay, what we can do next? Mit tudunk csinálni következőleg? Next would be, I used to go side on as well, just to get a feel of the model, so you can feel the inputs. Aztán ugye az oldalra csúszás, csak azért, hogy érezzük, hogy a heli hogy reagál a inputok, tehát a bot mozgásra, inputokra.
Yeah, okay. And mm, Ivan? yeah. Next, you can also put the model at a slight angle so you get a feel for side on, but you're not 100% side on. Szóval aztán kicsit el lehet fordítani a helit egy kis szögben, de nem 100%-osan oldalra, csak hogy egy kicsit oldalt, és így függeszkedni. And yeah, just keep practicing that till you're fully confident with the model and you're not drifting away from yourself too much or climbing, etc. And then you can So, slowly start to transition into forward flight and backwards. Peter? szóval csak gyakorolj, hogy magabiztos legyél ezekben a repülésekben, aztán szép lassan át lehet menni az oldalirányú repülésekbe. Van kérdésem. Gábor having a question. Yeah. Amikor elkezdett helivel repülni, akkor segítette neki a társaság? Volt-e valaki körülötte, aki az első lépésekben segített? When you started on helis, have you had somebody around you? Have you had a friend who was helping you on this stage? In the very beginning, no. It was me and my brother. My brother quit early on after 2 crashes, and I just continued on. Szóval abszolút az elején nem volt senki, csak én voltam meg a bátyám, de a bátyám nagyon gyorsan abba hagyta a 2 törés után. Ez Okay. hol volt még? Afrikában vagy már Európában? It was here in Europe, Ivan? Yes, that was in the UK, yeah. Ez már az Egyesült Királyságban volt. Okay. Még egy kérdést hagyd. One more question. Én ugye tudjátok ti, hogy preferálom ezeket a bújákat, amikor az ember tanul repülni. Gábor saying he really like the cones when he start to flying. Gábor? Hogy ő használta ilyesmit, vagy mi a véleménye arról, Have hogy búják mentén? Have you ever used any cones, and what do you think about flying, let's say, with the cones? Fly to the cones and hovering on the top, let's say, put a 4 out and do a square. Like that. Any cones. Have you ever I used did it? in the very beginning. I had those, like, you know, the legs with the balls on, but I took them off because I just found they didn't really do any good. Szóval személyesen sose használtam semmiféle ilyen kúpokat, bójákat, igen. Sosem használtam ilyen bójákat. A legelején használtam a gólyalábakat, ez gólyaláb, tehát ezt a segédkeret, tanulókeretet, ez az, köszönöm szépen a fordítást. A tanulókeretet, de aztán levettem, mert nem csinál igazából semmi jót. Okay. I will say though, there's nothing wrong with using cones at all. It's good practice. Azt mondanám, hogy semmi. You know, it's not gonna hurt in any way. Semmi baj azzal, hogyha használsz bójákat, de Okay, any more question, Gábor? Nem, azt hiszem, most Gábor, még kérdés? Okay, so do a jump. Let's say go take it to the next level. Is beginners. Beginners is mean who can let's say hover helis and do some flying. Menjünk forward flight, egy level, egy szinten feljebb a kezdők szintjére, akik már tudnak lebegni vagy alaprepülni. So what do you think, which maneuver is a good to start with? Because everyone to do a smack flight, so, and also everybody wants to do a piro flip, so have to start a real 3D. I mean, what we need for that? Obviously orientation. Bocsánat, ezt le kéne fordítom. Szóval mindenki ugye 3D-vel akar repülni, 3D-t akar repülni. Piroflipet, de mit ajánlanál? Mi lenne az első 3D manőver, amivel amivel érdemes lenne kezdeni? Yes, so you're exactly right. It's all down to your orientations, and that's only going to come with going through all your orientations. So side on, nose in, side on, tail in, as well as
when you eventually do inverted, Okay, hang on. learn all of your orientation. Szóval tök igazad van, az orientáció az befelé, farokkal kifelé. Inversben, tehát háton is. With the seam, yeah? Yeah. Okay, well, Pete? again, we're going to go into Hang on, Pete. Sorry. Can you repeat? Okay, sure. Kezdjünk. Yes, so you're going to be going through your orientations, hovering. So side on, nose in, side on, tail in. If you are in the stage of inverted flight, you're going to want to do the same. Vagy a háton repüléssel, akkor ugyanez háton is. Tehát végig egy helybe forgatni kell a helit. Okay. What's the next one? Also, Mi a következő? figure of eights. So 8-as repülés. Ivan? yes, so we're doing figure of eights just to get good control feel, and it helps you through all your orientations again. Tehát a 8-as repülés segít ahhoz, hogy az orientációdat megtanult ismételten. Ivan? And also try, what I see a lot of people that do miss out is trying your orientations a bit higher up, because the model actually looks a bit different when it's above you. No, So that's it's true. easy to drift away. És amit még gyakorolja az az, hogy a modell egy kicsit feljebb van, mert amit ő lát maga mellett, hogy nagyon sokan ugye ilyenkor elvesztik egy kicsit a kontrollt. Mert földközelben vannak sokan, az a baj. Igen. Tehát magasabbra is kéne vinni, azt mondja Iván. Igen. Okay. What about the circles, Ivan? Mi a helyzet a körökkel? Circles, well, yeah, you could do a circle. You're talking circles like that, yeah? Just a normal circuit. Yeah, just a normal circles, yeah. Come on, guys, this is Yeah. the most difficult maneuver at all. To fly a perfect circle. Not just is a really- perfect, it's just orientation. Yeah, it's just for orientation, really. I mean, obviously, Igen. if you F3C, then you want to be as super precise as you can. Okay, just hold on for a second. Szóval mindezt az orientáció gyakorlása miatt, és persze, hogyha F3C pilóta akarsz lenni, akkor szuper precízen kell, hogy menjen. A kör, ezt elfelejtettük A kör? lefordítani. Igen. Kérdeztem Ivántól, hogy mit gondol arra, hogy kört repülni, mert igaz, én nem mint kezdő, de én például ugye a körre mentem rá meg sokan, nem tudom, hát ugye akiknek ugye én ezt mondtam, és így elég jónak tűnt számunkra. Kör az tényleg az egyik legnehezebb manőver. Szép kört repülni, az nagyon-nagyon nehéz feladat. So yeah, I know the circle is hard, but I mean, it's giving the 360 orientation. And also I said for all the beginners, don't do it high, do it really low, close to the ground, because at high, let's say, when the heli picking up the angle, it could go itself. I just translated to Hungarian. És én ugyanúgy azt mondtam, hogy a kört azt nem magasan csináljuk, hanem alacsonyan azért, hogy bele kelljen nyúlni a stickbe 360 fokos orientációba. So what do you thinking about that, Ivan? It is a fair point. I get where you're coming from, but I prefer to practice with a bit of height to give myself room for errors.
Igen, yeah. tehát én azt javaslom, hogy egy kicsit magasabban gyakorolj. A Gábor egyébként igazad van, de én azt javaslom, hogy egy kicsit magasabban gyakorolj, hogy legyen helyed a hibákra. But we talking about, first of all, we're talking about the sim, what you can do in a sim, not in a real life. So there is a De chance. most a szimulátorról beszélünk, nem a valódi életről. Tehát itt most van lehetőség törni. On the sim, no worries. You can be Carl Stacy on the sim if you want to. But... A szimulátoron nem probléma, ha akarsz, lehetsz Kyle Stacy, ha nem gond. Yeah. Okay. Kérdeznék, Gábor, have a question. Törekszik-e arra, hogy a köröket talpon, hátul minden irányban begyakorolja? És egyébként a figurákat. Ivan, Yeah. do you push in yourself to get the circles in absolutely perfect in any orientation? I mean, inverted, forward, backward, or you don't really? For me, I generally I get the feel of it, and then over time you will learn to perfect it a lot more. So once you know the orientation and know the stick inputs, then it's up to you really. You can spend a lot of time just flying circles, but personally I will do a circle and then move on to something else. Szóval gyakorolhatod a körrepülést, ha akarod, jó sokat, de én csak begyakorlom, aztán mennék tovább. Okay. All right. So moving to the Sorry, next guys, there was a question on YouTube. Yeah. Aha. Where is the question? When does the Nitro come? When the night will come. Oh. Guess who asked us? So yeah, Christian asking about the Nitro. We got that topic later on, somewhere. Később van ez a téma. So hold on. We will talk about Nitro later. De sorra kerül. Később beszélünk a Nitróról. Okay. So let's say when they got all these things done into the simulator, how to take them out. So now, from this moment goes out to the field and have to start with what they need to keep eye on. Well, moving from the sim to the field, it's purely just a confidence thing. Mm-hmm. You know what you're doing on the sim, and now it's time just to do it in real life. Szóval a szimulátorról átmenni a való életbe, ez csak magabiztosság kérdése. Ha tudod, hogy mit csinálsz a szimulátorban, akkor csak csináld. Ivan, what do you think is exactly same to feel a heli into the simulator and how is about out in a field? So what do you think is absolutely same? Mit gondolsz, Iván? A szimulátor és a való életben a helikopterezése az ugyanaz? Ivan? It's not exactly the same. I mean, we know that, but it is very close. It teaches you the inputs, the muscle memory, and from there you're free to go do whatever you need to do at the field. Peter? A szimulátor azért nem ugyanaz, mint az élet, de elég közel van hozzá. Megtanítja az izommemóriát, megtanítja, hogy hogyan kell repülni. That's it. Okay, Ivan, Yeah. what do you think? What could be the first 3D maneuver? Let's say what the best to start with. Mi a legjobb 3D manőver, amivel el lehet kezdeni? For me, I wouldn't really say it's going into 3D, but it is in a way. But I started with stuff like loops and hurricanes. Alapvetően nem valódi 3D, de én a hurikánnal és a loopokkal kezdtem. Yes, Ivan? And also we can't forget the important TikToks. Nem felejthetjük el a fontos TikTokokat. Ivan?
and stuff like Mobiuses and snakes. If you've got, if you can Olyanok, hurricane. mint a Möbiusok, illetve a snake-ek. That was so difficult for me. I remember for that, and really, it wasn't long ago. But I think do you think Ivan is a basic? That's because you skipped some steps. Gábor azt mondta, hogy neki ez eszméletlen bonyolult volt, mire a válasz. Azért, mert kihagytál pár lépést. Yeah, of course, because I've been alone as well. And also, Mert hogy ő we is can go egyedül into volt. flips too. És mehetünk Flips a and flippekbe. rolls. És a rollokba. Okay, and the really, I think how the flights looking is all how we link together the basic 3D Backup maneuvers. crashed so badly. Transitions. Yeah. So what do you think? What's let's say when we do all the basics, how we can link together, let's say a loop with the TikTok or a loop with the Möbius or a Möbius with the TikTok? Szóval hogyan tudunk Alright. összekapcsolni manővereket, mint például egy Möbius és egy loop, vagy egy TikTok és egy loop. Okay, Ivan, and could you show for us as well? Yeah, Meg sure. tudod I mutatni mean, nekünk? if you practice TikToks, you can do something like TikTok along the flight line into a loop. Gyakorolhatod And azt, hogy TikTok, aileron TikTok, aztán átmegy egy loopba. You can also, if you're confident with TikTok, start playing with them and do them in loops. És hogyha ha elég magabiztos vagy, akkor gyakorolhatod azt, hogy kezdesz egy TikTokkal, és akkor ezt belekombinálod egy loopba. Ivan? Yeah, Mobius, you can, or I'd say snakes more than a Mobius. The Mobius is a bit tighter than the snake. A Möbius egy kicsit feszesebb, mint a Snake, szóval Möbius vagy Snake, de a Snake az mindenképpen könnyebb. But right there you can link in like a Mobius into a hurricane. Aztán például összerakhatod a Möbiust egy hurikánba. Ivan, anything else or that's enough at the moment? Yeah, I mean, for basic sort of transitions, it's stuff like that, yeah. Okay, de az alap átmenetekhez ezek a fajta cuccok. Okay, and what do you think? Don't think about so complicated thing. So what we can practice in outside right after this. So we done a TikToks, we done a Möbius, we done a loop. So what do you think? What's the next stage? Mit gondolsz? Oké, mi repültünk, TikTokot repültük ezeket mind. Mit gondolsz, mi a következő lépés? Next stage, I guess once you're at that point, you're going to want to learn pyro flips and half pyros. Következő szinten szeretném megtanulni piroflippet, illetve félpiruetteket repülni. So you're going to want to practice your pirouetting. Szóval a piruettjeidet gyakorlod. Igen. Also, just keep it slow. You don't need to go super fast the first time you do it. De tartsd lassan, nem kell szuper gyorsnak lenni az elején. Igen. And then you can list, once you've got that, you can go into half pyro flips. Amikor ez már jól megy, akkor mehetsz a fél piroflipekbe. And people who and also you can do a full pyro like that. És utána csinálhatod a full piruettet. Yeah. Guys. That's about. Yeah. Bocsánat, ez magyarul. Tudjátok, hogy hívják a félpiruettes átfordulásokat magyarul? Nem. Csokornyakkendős káosz. Nem tűnik hivatalos névnek.
That was a name. That was a name in Hungarian. Csokornyakkendős chaos. I don't think so. Anyone who knows Hungarian can say that word. All right. What how is it called? How is the csokornyakkendő called in English? What's the name of that? Aj. My Oh. gosh. Doesn't What kind of exist, tie does is it? that? I don't know. I have heard it, but I don't know. Even Keresem. if you hold a gun to my head, I can't tell you. Anyway, Bow tie. Bow tie. Bow tie. tie. It's Aha. called bow tie chaos. The half pirouetting flip. All right. Yeah. Because so it you looks can like a do bow one of tie. those then. funny names. No, Okay, and also just jump on the next question. Also, on that stage, do you think we need ugrás a to következő kérdésre. Azon a szinten, we need to adjusting the settings on the heli, or we should stay how it was done in the first time? Szóval amikor tovább lépünk erre a szintre, akkor kell nekünk állítani a heli kell nekünk módosítani a heli beállításait, vagy maradjunk ott, ahogy volt az elején. Ivan? Yeah. So I stayed with the same settings for a good 2 years before I changed anything. Én azt mondanám, hogy én ugyanazokkal a beállításokkal maradnék az első 2 évig, mielőtt bármihez is hozzányúlok. Okay, And in terms of settings, I just changed the expo and increased the rates a little bit. I found when I did more advanced 3D maneuvers, it was required. Szóval én maximum az expókat állítanám, illetve a szögeket módosítanám egy picit. I will add, but keep in mind that when it comes to heli settings, it is very personal preference too. So De ne felejtsd el, hogy a heli beállítás az nagyon-nagyon személyes dolog. Mm-hmm. Okay. All right. It's a bit off topic. Have you Egy kicsit ever témán kívüli. feel you have lost the motivation about the helis or flying or learning new things? Érezted bármikor azt, hogy elvesztetted a motivációdat a repülésben, illetve a heliben? So out of the 7 years I've been doing it, I've lost motivation once, and that was during our lockdown. What a surprise! Szóval a 7 éves repülésem alatt egyetlen egyszer vesztettem el a motivációmat, és az a lockdown a lezárások idején volt. Which means it still lasts. No, it was. Because It was. recently I decided rather than let it get to me, I will use this time to get on the sim and practice more complex maneuvers and improve my flying. Szóval nem ennek már vége van, mert most ebben az esetben úgy döntöttem, hogy akkor ezt az időt inkább a szimulátoron töltöm el, hogy bonyolultabb manővereket tanuljak, és nem hagyom elveszni az időt. One more addition to this. Sorry, this wasn't the part of your talks. Nem szabad elfelejteni, hogy az Egyesült Királyságban most is lockdown van, tehát most is lezárás van. Az Egyesült Királyságban ebben a pillanatban sem lehet kimenni repülni. Mm-hmm. That's true. Peter just said they shouldn't be forget about it. We still having a lockdown because, let's say, Hungarian people don't know about it. We still can't go out to fly. In Hungary, there is plenty of open field, and obviously in a clubs is still open. So there is a lockdown too, but they can fly. That's what Peter said. No, this is not the lockdown. This is not a lockdown. Let's compare them. What's in Hungary is just kind of simulation how a lockdown
could be, or I don't know. So this is not the same thing. Actually, there is a curfew between 8 o'clock and 5 o'clock. Sorry guys, Jó, azért már is fordítsatok is. Ja, oké. Szóval ebben a pillanatban Magyarországon nincsen olyan lockdown, mint az Egyesült Királyságban, a közelében sem vagyunk. Oké, van egy kijárási korlátozás between 8 o'clock in the evening and 5 o'clock in the morning, tehát 8 és 5 között van egy ilyen éjszaka, but normal people don't leave the houses with families, of course, because you have to put your children in the bed and so on. So there is evening program anyway, so you are not affected. Tehát, hogyha családod van, akkor este 8 és 5 között egyébként sem fogsz kimenni, mert a gyereket az ágyba kell rakni, tehát igazából nem jelent ez túl nagy korlátozást. Yes, the only difference for us in the daily life is the mask. Nothing else. Everything else is totally normal. Szóval az egyetlen különbség nekünk a maszk, ugye, a normál élethez képest, mert maszkot kell viselni mindenhol, de egyébként tök ugyanolyan, mint a normál élet. But Peter, don't forget about it. The lockdown exactly same over here, so everybody just ignore that. We go everywhere, anytime, yeah? But we can't fly. Only that is the lockdown. No flying, no gyms, and no cinema. That's the So lockdown. what you're saying is I should book a hotel in Hungary so I can get some flying done, yeah? Yes, You of course. can, actually, You can fly as long as you want to. So translate it to Hungarian. Ez a lockdown, ami itt nálunk van, ez csak arról szól, hogy repülni nem tudunk moziba menni, és csak a szórakozásról, tehát ugyanúgy itt is a kocsmák is, tehát a pubok is zárva vannak, csak az a baj, hogy itt a golffal együtt, ugye a helikopteres, tehát mi klubokba repülünk, mi nálunk nincsenek nyitott földek, ahol repülhetnénk, na és ezeket a klubokat zárták be. Tehát amúgy nálunk sincs semmi. Vannak. Kerítés van mindenhol. Istenem, nem össze. Okay. Okay, so Ivan, what do you think? What we could do, or is no matter what and why we losing motivation? What's the best way to come back? I mean, mit tudunk tenni, hogyha elvesztettük a motivációt? Mi az, aminek jönnie kell ahhoz, hogy visszajöjjünk? Ivan? Honestly, I think if you have a big interest in the hobby and you really want to improve, then naturally you're just going to start going out to fly again, or at least get on the simulator and start working on some stuff. Peter? Természetesen, hogyha ha benne vagy ebben a hobbiban, ezzel nem kell aggódni, természetesen fog jönni az, hogy megint kimész repülni, vagy legalább a szimulátoron elkezdesz valami újat gyakorolni. Ivan, for me, let's say the friends helps a lot as well, because if I see them to fly, or even if you going out, I want to join, I want to go out with you. But let's say if you don't going out, sometimes I feel, I'm lazy too, so I don't go anyway. What do you think about it? Szóval nekem a barátok ugyanúgy belejátszanak dologban, mert amikor kimegyek és látom őket repülni, akkor érzem azt, hogy nekem is repülnöm kell. Mit gondolsz erről? Ivan? Yeah, I can agree with you. I mean, we all have days where we don't want to go out and fly at some point. But I do think that when you've had a short break and you go back out, you actually feel fresh and ready. Peter? Sorry, I lost the first bit, but igen, egyetértek azzal, hogy igen, amikor kimész és látod a barátaidat, és érzed azt, hogy neked most repülni kell. Oké, kérdésem van. Várjál, ezt még nem fordítottuk le. Oké. Tehát amikor kimész a barátaiddal, és ugye látod, hogy ők repülnek, igen, ez is ad egy nagyon nagy érzés, de viszont, hogyha tartottál egy kicsi szünetet, és a szünet után jössz vissza, akkor teljesen úgy érzed, mintha újra kezdenéd az egészet, és tisztára frissen indulsz újra. Gábor? A motiváció fenntartásában mennyire játszik fontos szerepet a versenyzés? Tehát van-e motiváció versenyzés nélkül? Ivan, Gábor, just asking, do you still having, let's say, a motivation if you don't compete? Let's say, how the competition affecting your motivation?
It affects it greatly because I'm competing. I Nagyszerűen. actually want to learn more. Nagyszerűen befolyásolja, nagyon pozitívan befolyásolja, mert hogyha versenyzek, akkor többet és többet akarok tanulni. Ivan? I find competing it does help you push a lot more. Once I did my first competition, I improved greatly after that within the year because I pushed myself. A versenyek miatt persze sokkal többet tanulok, mert például amikor az első versenyemen túl voltam, az utána következő évben eszméletlen sokat fejlődtem. Yeah, I can agree with that. If you having a goal, you're just forcing yourself to learn more. Definitely, even something like simulator sessions with a group of guys, it's nice to push each other, like give somebody something to learn. Még a szimulátor sessionek, tehát ezek a csoportos repülések is sokat segítenek, hiszen amikor látjátok egymást, hogy hogyan repültek, az adja a töltést, hogy ez kell, hogy mutassál többet. Yeah, I'm totally agree with that. All right. Egyetértek vele teljesen. All right, so let's jump now into the expert level, let's say how we called it beginning. Intermediate. Yeah, or intermediate. Yeah, expert. I'm not there yet. Okay. Ivan, I would like to fly so shit like you. So now is a bit off topic of the flying. Let's say I was left that questions over here because actually if you're a beginner you can't do really so much about the setups. Peter? Kicsit témán kívüli, off topic, de amikor kezdő vagy, akkor nem tudsz túl sokat csinálni a beállításokkal. So the question is, I get plenty of. So what maneuvers we can do to check, let's say, the settings on the helis? Peter? Milyen manővereket tudunk repülni ahhoz, hogy a beállításokat ellenőrizzük? So let's say, Ivan, just start with the gain on the head. Például kezdjünk a gain-el a rotoron, a fejen. Ivan? Yeah, so head gains, that's obviously one of the main ones. What you'll do is in a hover, you jab the sticks forward and backwards. A head gain ellenőrzéséhez a legegyszerűbb, amikor egy hover rebegést csinálsz, akkor megrántod a botot előre és hátra. Yes. And what you'll look for is if the heli is feeling like dead, you know the gain's really low. And if you're getting like a bounce on the tail or the head itself, then you know the gains are too high. Okay. Amikor érzed, hogy a heli úgy viselkedik, mint hogy halott lenne, akkor tudod, hogy a gain túl alacsony, de ha meg úgy érzed, hogy pattog, akkor a gain túl magas. And another way to check your head gains would be to do rainbows with a hard stop. So really get on the pitch on the stops and look for any sort of wobble or bobble in the head. Peter? Fordítsd el. Jó, Petit elvesztettük. A másik pedig az, hogy elég nagy szivárványokat csinálsz, és hogyha a szivárványokban elég nagy stoppok vannak, és jó erősek, akkor azt kell figyelni, hogy mennyire remek bele a helikopter ezekbe a stoppokba. Ivan, could you show for us, let's say, a rainbows? I'm really sorry, I'm back. It's fine. Hello. I was translating. So rainbows will be like that. But when you're looking for gains, really get on the negative and get on the positive, so you get a harsh stop on the heli. Amikor ellenőrzöd a gaineket, akkor ugye az előző volt az, ahogy a rainbow-t repülni kell, de amikor a gaineket ellenőrzöd, akkor igen keményen meg kell állítani, kemény negatív, kemény pozitív kell neki.
And that'll Ivan? give you a good visual aid as to how the gains are looking. You'll notice straight away some sort of wobble in the head. Peter? Szóval amikor ezt csinálod, akkor azért jól láthatónak kell lenni. Sorry, how was your sentence? Jól látható akkor, hogyha tehát így megállítod a helikoptert, nagyon jól lehet látni, hogy a helikopter beleremege a megállásba. Tehát magán a fejen, tehát nem a farok kirúg, hanem maga a heli A így rotorfej. megremeg. Igen. Yeah, okay, we got that. Ivan? Sorry, guys. Just to clarify why I have these slowdowns. At the moment, I'm not just translating. I'm controlling the entire broadcast. Vagyis ezt most elmondom magyarul. Okay. Azért vannak ezek a leállások az én fordításomban, mert én nem csak fordítok, hanem az egész adást én vezérlem. Ezért nagyon sok mindenre kell figyeljek, néha bizony elveszem. Sometimes I get lost. Really, no problem about it. That's the live. We know that. Everybody know that who listening and watching us. So don't worry about it. Okay, so move on the tail, Ivan. Peter? Menjünk a farokra. Ivan? Okay, so tails, when you're in a hover, you're going to notice a wag. So it's either going to be really fast or really slow. And this will determine which way you do the gain. Amikor a farokra megyünk, akkor azt fogod látni, hogy vagy nagyon, nagyon gyorsan pattog a farka, vagy nagyon lassan. Ezt fogja meghatározni, hogy a gain túl alacsony, vagy túl magas. Ivan? So too slow, amikor túl alacsony, the value. Amikor növelni kell az értéket, akkor lassú. And too fast, you're going to decrease the value. És amikor ez túl gyors, vagyis amikor ez gyors, akkor nekünk csökkenteni kell a gain értéket. Okay, and when we got it right? Mikor kapjuk meg a jó értéket? When you're not getting any bounce and you're not getting any wags. Amikor nincsen semmi pattogásod és semmi riszálás. Csóválás. If you are more of an advanced pilot, I would say even intermediates, and you can do funnels, that is a really good way to check your tail as well, because you'll hear a buzz or you'll see a wag. Peter? Amikor fejlett, tehát magasabb szinten repülsz, akkor a funnel, a töltsére lehet leellenőrizni igazából jól, mert amikor nincsen... amikor... And another way is if you can do forward flight very fast and turns, you can actually see the gain buzzing the tail. Amikor a másik módja, hogy csinálsz egy gyors előrerepülést és abból egy fordulást, hogyha rázza a farkát, akkor túl magas a gain. Ivan? Yeah, from there, that's your overall gains. Then you will look for stuff like your stop gain. So if you pyro and stop and you have a bounce, then you're going to go into your stop gain menu and decrease the value or increase if it's too soft. Tehát ezek voltak az alapgének, a következők az olyan dolgok, mint például hogy a stop gain, azt úgy tudod ellenőrizni, hogy amikor megállítod a forgást, hogyha az visszapattan, akkor túl magas a stop gain, ha meg túl lassan, túl puhán áll meg, akkor meg túl alacsony a gain. Bemész a tail gain menübe, és ott tudod változtatni. Ivan? And I would say for anybody using V-bar, one handy gain I found was the optimizer value. If you turn optimizers on and do flips and rolls, that will help your overall control gain. Ha V-barra repülsz, akkor én nagyon hasznosnak találtam az Optimize Gain menüt, amiket, hogyha flipeket repülsz, illetve rollokat repülsz, akkor nagyon sokat tud segíteni a repülésben. And also just remember, if you do the optimization,
to turn it off for your next flight, or it's going to Yeah. keep changing. Oh, yeah. Eh, Itt van. De ne felejtsd el, hogyha say again. Ne Sorry. felejtsétek el, hogy ha az Optimizer-t bekapcsoltátok ehhez a repüléshez, el ne felejtsétek kikapcsolni, mert az egészen addig állítgatni fogja, ameddig ez be van kapcsolva. Tehát az első egy start után ezt ki kell kapcsolni. Oké, Iván? Yes. Ez a trim repülés. For gains, that's near enough Mhm. it. I mean, you're Oké. going to notice any sort of A wobble, and then gainek- it's the same issue. Just increase or decrease your values. Mhm. A génekről nagyjából ennyi, mert nagyjából növelni vagy csökkenteni kell az értéket. Okay, Ivan, one more question left about that is I think is a more Egy complicated kérdés one. maradt, ami egy kicsit komplikáltabb. Governor gain. Governor gain. All right. The gain that confuses everybody. A gain, ami mindenkit zavarba hoz. But really, the concept is easy. A koncepció könnyű. Ivan? It's all about your RPM. So we know that governor is holding the head speed, and that's what you're listening for. Sorry, this is our parrot. Ez a mi papagájunk. Szóval az egész ugye az RPM-ről szól, ezt akarod hallani. A governor pedig ugye tartja a fordulatot, és ezt De a kell gé- csak hallgatni. Igen. Ivan? I will say if you're running hobby wing gov and you use gov store, you probably never gonna need to touch your gov gains. Peter? Ha hobby winger repülsz, és használod a Gov Store opciót, valószínűleg soha nem kell ezt érni. Okay, what about if they fly in a castle? Mi van, hogyha CC-vel repülnek? Castle-vel. So castle, it's gonna be listening for RPM drop. One of the easiest ways to notice it is to do like a hard climb out Mhm. and then A stop. CC-nél ugye, amit hallani fogsz, az a fordulatszámesés, amit úgy a legegyszerűbb ellenőrizni, hogy hirtelen felemled, és hirtelen visszahozod, és megállítod. Ivan? And again, it's almost like a head gain. If you hear the RPMs dropping, then you're gonna want to increase the value of the gain. So it's usually the P gain, I believe, on most ESCs. Mhm. Peter? Ez hasonló, mint a head gain. Szóval amikor azt hallod, hogy beesik a fordulat, akkor növelni fogod ezt a gain. Ivan? And bear in mind, increasing the gains for the head can also affect your tail. So if you go too high, you're gonna induce tail wags. Mhm. Hogyha a gain túl magas, akkor ezzel elő tudsz idézni farokcsóválást is. Okay, Ivan? And Anything? yeah, I can add to that. If you do, again, rainbows are another good way to load up the heli. So you can hear the RPM dropping or sagging behind. So you'll Mhm. increase your gains. Peter? Amikor a Rainbow jók ennek az ellenőrzésére is, tehát amikor Rainbow-ban hallasz fordulatszámesést, akkor ugye növelni fogod a gaint. Ivan? And I'll say for people running the V-bar governor, it's a bit more complicated, but there's one easy way to do it. And if you do a climb out and you do a stop, you'll hear the RPM increase. Peter? A V-barnak a govjával, amikor ugye ez túl alacsony, akkor ahogy felemeled és megállítod, hallani fogod, ahogy utána húzza a fordulatot. Ivan? So the way around it is if you hear the RPM increase a lot, like an overspeed, then you will go into your expert menu settings. Amikor azt hallod, hogy olyan, mint az overspeed, akkor bemész az expert beállításokba. Ivan?
Yeah, in the expert settings, there's a collective add value. It's stock at 30. You can decrease that to about 10 or 15, and you should be spot on. Peter? Amikor az expert menüben, what was the name of the menu point? Collective Collective add value. Yeah. Collective add value. Ez normális, ha 30, hogyha ezt beállítod ilyen 10 körülre, akkor tökéletes. 10-15-re akkor tökéletes. 10-15-re. Ivan, anything else about it? And no, that's it. I mean, gov gains Ennyi az seem egész? complicated, but they're not that complicated. De Okay. GovGain bonyolultnak látszik, de egyáltalán nem az. Okay. All right, so off topic again. Ivan, how often do you crashing? Iván, milyen sűrűn törsz? That depends on if I'm practicing for competition or just general flying. But I have General stages. Attól függ, hogy versenyre gyakorlok, vagy csak úgy repülök. És hogy lockdown van-e? I have stages where I've crashed like 3 or 4 times in a month, and then I've had stages where I haven't crashed for 8 or 9 months. Vannak időpontjaim, amikor 3-4-szer török egy hónapban, aztán utána van olyan időszak, hogy 9 hónapig nem. Kicsit megszakadtunk. Hallotok? Okay. Igen. Yeah, you are back now. Yeah. Okay, Ivan, and what caused the crashes? I don't talking Mi about the okozza technical töréseket? fouls. Nem a technikai hibákra gondolok. For me, it could just be me learning some new maneuver where I've lost orientation at some point. Yeah, that or was my first question. The lost orientation. I've crashed Hold because on, I've hold had on, sun hold in on, my guys. eyes before. Hang on. May I translate you? Szóval I do. I taking over. Szóval azt kérdeztem, hogy én itt nem technikai hibára gondolok, amikor törésről van szó. Tehát mi okozza itt ezeket? Erre Ivánnak volt az első mondat az, hogy amikor gyakorol valami új figurát, akkor orientációt veszít. Erre vágtam én rá, hogy ez volt nekem ide felírva először, hogy orientációvesztés. So how about that losing orientation? How is comes, Ivan? Mi van az orientációvesztéssel? Hogyan jön az? Ivan? That's just, you will find it. It will be a weak point at some point during your flying. And for me, it happened to be when I didn't practice skids and maneuvers properly. Peter? Szóval lesz majd egy gyenge pont a repülésben, az én esetemben how was that? Az ő esetében akkor, amikor talpal befelé történő manővereknél szokott ilyen előfordulni, hogy orientációt veszít. Alright, and to be honest, this is the same with me all times. Okay, and how often you pushes yourself too much? I mean this causing a crashes or not really? Milyen gyakran tolod magadat előre túlzottan? Okoz ez töréseket, vagy nem igazán? In the beginning, yes. I mean, my first 2 years were terrible. I crashed on a regular basis. Peter? Az én esetemben az elején igen, okozott az első 2 évben, rendszeresen törtem. But eventually you get to a point where you can get yourself out of most of your crashes, and that's due to orientation practice. De aztán eljön az a pont, amikor már meg tudod menteni a helyzetet, de ez szigorúan csak az orientáció gyakorlással jön. And of course, if you're going to go down low, then you got problems coming your way at some point. És természetesen, ha nagyon lejössz, akkor egy ponton ez jönni fog. Okay, how often you do that? Milyen gyakran csinálod? Do what? Crash? When you go down low? when you coming down so low. Amikor túlzottan I've put it in a alacsonyan fair few times being a bit too low.
Egyszer-kétszer leraktam a farkát, mert túl alacsonyra jöttem le. I would And- say probably not as much as I should, though. De azt mondanám, hogy nem olyan sűrűn, mint amilyen sűrűn kellene. Yeah. And Kérdeznék. Gábor having a question. A mentőrendszereket, ami a flyby rendszereknek a szolgáltatása, hogy mentést ad, azt ő tudja használni? Vagy mit gondol róla? Rescue. We had that questions somewhere. But I Okay, just looking let for me it. All ask. right. Let me translate it. Ivan, what do you think about the bailout functions? Are they useful, and can you use them? You're talking about rescue itself or Rescue. auto The rotation bailout? The rescue. For example, the VBAR rescue function. Do you use a rescue? Have you got a rescue? Do you? Yeah. Actually, Currently, no, I'm not using rescue. Nem használ rescue that's- a mentésmódot. I don't think there's any harm in using rescue if it's gonna benefit you at some point. Nem fog ártani, ha használod a mentésmódot. Eljöhet az a pont, amikor ez hasznos lehet. And Okay. I think in the upcoming months when I'm practicing like rolling globe maneuvers and stuff, then I will probably get rescue and use it at some point. Az elkövetkezendő hónapokban, amikor a Rolling Globe és hasonló manővereket fogom tanulni, azt hiszem el fog jönni ez a pont, hogy ezt használni fogom. all right. So let's jump on the heli specific questions, actually, especially from a line. Alright. Ugorjunk rá a heli specifikus kérdésekre, kifejezetten például az Align-nál. Some people say, not some, but many times we hear there is a issue with the tail, especially on the low RPM. Peter? Néhány ember úgy gondolja, hogy ott vannak problémák, tudnak lenni a farokkal kifejezetten alacsony fordulatoknál. Ivan, what do you think about it? Yeah, so as we know, a line does have a low gear ratio. However, they do have low gear ratio options for low RPM. Peter? Azt tudjuk ugyebár, hogy az Align-nak alacsony a átételezési aránya, de az Align-nak létezik alacsony fordulatot tervezett átételezési aránya is. Ivan? So yeah, I think the main fault is people that are trying to fly really low RPM are doing it with the stock ratio, which isn't the best. I mean, I can fly 1750. Hang on. Peter? Igen, szóval az a helyzet, hogy ahogy én gondolom, jó páran próbálkoznak gyári átételezési aránya repülni nagyon alacsony fordulaton. Ivan? So we just translated until you said the problem is that people's trying to fly on the stock gear ratio on the extremely low RPM. So that's where we stopped. So, I mean, anything down to 1750 I've flown on the stock ratio and I've never had an issue with the tail. 1750-ig, mármint lefelé 1750-ig én repülnék a gyári áttételezési aránnyal, de sose volt vele problémám. Ivan? So I think if you're looking to run low RPM from time to time, you can run 1800. Ha alacsony fordulaton akarsz repülni néha, akkor 1800-ig tudsz repülni. Ivan? Yeah, and you just got to decide if you want to be a low RPM flyer or a bit of both, because if you're going to go low, then stick with the low ratio. Patty? Peter? Peter, I think. Gone again. So if I'm back. Can you hear me? Yes, I can. I translate Okay, sometimes the Discord drops me out.
So, Tehát- actually, ezen, tehát, tehát hogyha- el kell majd döntened, hogy nagyon alacsony fordulaton repülő pilóta akarsz lenni, vagy normál fordulaton akarsz repülni, de csak időnként alacsonyabban, mert ettől függ, hogy milyen áttételezési arányt kell használnod. Okay. And the next question is, we got now the new gears. Actually, they are a blue. It's been released after the red one. What's the difference Yeah. between them, Peter? Most megjött, ugye a következő kérdés az, hogy ugye megjelentek az új fogaskerekek, a kék színűek a pirosak után. Mi a különbség? Ivan? Yeah, so the whole purpose of the blue gear was to increase the strength a little bit and Yeah. to Az reduce the maintenance. Oké, szóval a kék szetnek a célja alapvetően az volt, hogy az erősséget egy picit növelje, és a karbantartási igényt csökkentse. Ivan? And yeah, that's it really. I mean, So there lower is maintenance, less cost for the consumer, and no any other ratio. All the ratios are the same, exactly same how it was. Szóval Peter? nincs semmi más, Yeah. semmi más oka ennek a dolognak, csak az, hogy ugye kevesebb karbantartás, kisebb költségek, gyakorlatilag ennyi. Mm-hmm. Okay. Okay, move on to the next question. What do you think about the new 650? How do you feel? What's the difference between the 650 and the 700X? Peter? Oké, szóval mit gondolsz az új 650-esről? Mi a különbség? Hogy érzed, mi a különbség a 700 és a 650-es között? Ivan? yeah, so for me, I like a quicker feel off center, and the 650 gives me that because of the smaller disc. Mm-hmm. Peter? Jobb, nekem a 650-es úgy érződik, hogy a Középpont körül. középpont körüli kihajlásokban gyorsabb. Gyorsabb, mert a tányér, tehát maga a rotor kisebb. A rotordiszk kisebb, tehát ugye emiatt így érződik. Ivan? Yeah, and in terms of overall feel, the 650 is very, very close to the 700. Like the stability is right up there. Mm-hmm. Nagy Peter? általánosságban véve a 650-es az nagyon közel érződik a 700-ashoz. Nagy általánosságban nincs nagy különbség. Mm-hmm. All right. And yeah, Versenyezni a 650-nel vagy a 700-al fog? Gabor asking, which heli do you take into the competition, the 650 or a 700? well, last year I was flying the 700, but for the next seasons coming up, I will be using the 650. Peter? Az előző évadban a 700-asra repült, de a következő szezonban a 650-essel fogok repülni. In which year? 2023? That is the question. No way. Azt kérdezem, hogy melyik évben? 2023-ban? All right. Okay. Today's questions really. The 700X comes with a line 130 amp ESC. Actually, the 650 comes with that as well. What do you think? People need to go for 160 and the 200 amps ESC on those helis, or the 130 enough? Peter? Szóval, igen, ezt akartam mondani, hogy ezt meg emlékezni is nehéz. Szóval gyárilag ugye a 700-as és a 650-es és a 130 amperes gyári szabályzóval jön. Mit gondolsz róla? Az embereknek tovább át kellene lépni 160, 200, 200, ezt akartam mondani, hogy Isten 200 amperre. Ivan? Yeah, so the 130 is more than capable of doing the job. I know personally. Peter? A Yeah, you're right. 130-as az több, mint alkalmas arra, hogy megcsinálja a feladatot. Ivan?
I've only ever used my 130 amp, and that's during competition and just general flying. Peter? Én a 130-ast használom a versenyzési célokra és az általános repülésre. So even we can say not really, and if the 130 all right for the competition, I don't think so. Anyone need to go up higher, isn't it, Peter? No, not really. Ha neked elég a 130 amperes szabályzó repülésre, meg a versenyzésre, akkor nem hiszem, hogy bárkinek is föl kéne menni 200 ampere. Ivan? I would disagree with these guys. May I say that? Ivan? This depends on the collective management. Yeah, If you this is have just got where I was going. okay, then go on. Yeah, I was gonna say, like, in terms of flying style, will also determine your ESC choice, because some elite guys, they're really pushing the model over, like, you know, over 200 amps easy. Yes, but the 130 ESC still can handle that peaks, isn't it? Yeah, it can handle peaks, but if you're doing it excessively, there's a slight chance that you will do some damage. Peter? Gábor, most egy picit át tudnád venni? Kellene nekem Aha. 2 perc off. 2 Aha. perc off. Okay. Jó? Mindjárt Alright. visszatérek. All right, I translated you instead of Peter right now, just for a short time. Yeah. Iván azt mondta, hogyha ezek a csúcsok folyamatosan jelentkeznek, és egyfolytában nyomkodod olyan 200 amper köré, igen, az már okozhat problémát ennél a 130-as ESC-nél. But Ivan, is comes actually with the super combo. So I think is enough for everybody or not really. I mean, it comes Just hang on a second, Oh, I yeah. have to translate that. Mivel ez az ESC, ez ugye szuper kombóba jön, és így vesszük meg a Helit, akkor végül is most mit gondol úgy összességében? Tehát érdemes nekünk azon gondolkodni, hogy kell-e másik ESC, vagy nem? Alright, Ivan, here we are. Yeah, so it comes in the combo as being efficient for the model, for that specific model. Mhm. I'm not sure for somebody who's going to run a different motor that's drawing more amps or more watts. Mhm. But in terms of efficiency for this setup, then yeah, it's more than capable of doing the job for a large majority of people. Iván azt mondja, hogy igen, mivel hogy ez így jön szuper kombóba, és hogyha nincsen motor cserélve végül is a Helibe, hanem marad úgy stockon, ahogy van, azt gondolja, hogy nem feltétlen szükséges, végül is senkinek sem szükséges cserélni ESC-t. Ez meg fogja oldani teljesen tökéletesen a dolgot. Okay, Ivan. And let's move on to the next question. What's the recommended size right now? Because the line came out with the 470 series, and before we had the 450. The 450 is a little bit out. So now which one you prefer? Let's say if you have to decide between both Heli, which one you wanna pick it up? Azt kérdeztem Ivántól, hogy a 450-es és a 4570-es Helik közötti különbségről kérdeztem végül is, és hogy a 450-es eléggé kivonulóban van már a piacról, inkább ugye a 470-es jön be helyette, de még mindig lehet kapni ugye 450-et, hogy ő mit gondol, hogy melyiket érdemes most esetleg megvenni. Iván? Yeah, so for me, it will be the 470. It's overall just slightly bigger, so it feels a lot more stable in maneuvers. Az Iván úgy gondolja, hogy ő szerinte a 470-es már csak egy nagyon picivel is, de nagyobb, és ezáltal sokkal stabilabb lesz a manőverekbe. Iván? Anything else? And the 450, it's still a great model to fly. I mean, I would fly one myself for good fun because they're pretty wild. A 450-es Heli az nagyon jó, tehát egy nagyon jól eltalált modell, és hogyha ő rajta múlana, simán venne egyet, és ő azzal repülne, csak úgy, mert tényleg nagyon szereti, és nagyon tetszik neki. Okay, Ivan, and there is a choice on the 470 as well. I'm not sure about the 450. Torque tube or belt. And
itt van az opció újra, hogy a 470-es az jött szíjjal és kardánnal is. Nem tudom, hogy talán a 450-nél is megvan-e az opció. Iván? Yeah, so you do have the two options, correct? I prefer torque tube because I like to do auto rotations. Igen, mindegyiknél megvan ez a két opció. Az Iván jobban szereti a kardános változatot, mert nagyon szeret autórotációt csinálni. Iván? But for beginners or people learning maneuvers, I would recommend the belt drive because it's less parts in a crash. De kezdőknek sokkal szívesebben ajánlanám inkább a szíjas változatot, mert sokkal kevesebb alkatrész van benne, hogyha esetleg törik a helikopter. Alright, and do you know anything about the 700 belt drive? Iván, tudsz valamit esetleg arról, hogy a 700-ast is megkapjuk szíjasba? Iván? So I heard rumors many months ago that there may be a belt drive, but I've not been communicated with in any way to say that there will definitely be one. Igen, hallott erről a témáról, felvetették már, hogy esetleg, tehát szó volt erről, de nem tud jelenleg semmi olyat mondani, ami konkrét lenne arról, hogy ez valóban meg fog-e történni, de hát ugye a kérdést ezt felvetették. Okay, just move on to the next question. Batteries. Batteries is the next question in the 650X and the 700. Szóval az akkumulátorok lennének a következő kérdések a 650-ben és a 700-ban. Mit gondolsz, Iván, ezekről? What do you think about it, batteries? So as you know, I'm running the 5200s in my 650 and they perform just fine. Iván jelenleg 5200-as aksikkal repüli a 650X-et is, és nagyon meg van vele elégedve. És a heli is teljesen jól működik. Iván? And I also use the 5000s, but I would say if you want like a lighter setup for any reason, then 3500 will do. Iván ugyanúgy használja az 5000-es aksikat is, de hogyha esetleg valami könnyebb beállításra gondolsz 12 cellásba, akkor ő inkább azt mondaná, hogy a 3800-asokkal kellene próbálkozni. Alright, so both machine could take in, let's say, a same size battery up to, let's say, from 5000, yeah? Yeah. Szóval, hogyha Definitely. esetleg úgy gondolod, hogy mind a két helid esetleg megvan, és egy akkumulátorokat szeretnél használni, akkor az 5000-es aksik nagyon jól működnek mind a két helikopterben. Akkor megkérdezem Ivánt esetleg arról, hogy milyen csatlakozókat használ, vagy esetleg, hogy mit ajánl ezzel kapcsolatban. Iván, what connectors do you using? What do you think was the best, let's say, also from money-wise, also quality-wise? What do you use in any way? Well, personally, I'm using XT90s and I have done since day one. Személyesen XT90-et használok, és én ezt az első naptól fogva. És meg vagy velük elégedve? Ask him in English. And do you so do you happy with the XT90s, yeah? Yes, I've never ever had an issue with my XT90s. Peter? Semmi problémám nem volt az XT90-esekkel. Okay, there is Christian question comes. Most jön Krisztián kérdése. So Ivan, nitro Yeah. or electric? Nitro vagy elektromos? For me, still electric, unfortunately. It's where I've started and I just feel I prefer having more power on demand. Oké, Ivánnak szóval számomra a nitrós, tehát az elektromos a preferencia, az elsődleges. Egyszerűen személyesen jobban szeretem, hogyha az energia ott van az igényre. Kérdeznék. Gábor having a question. Gábor? A nitro motorba használna-e valaha is kerámia csapágyat? Nitro ja. What do you think, Ivan? What do you think, Ivan? If you just imagine if you have in a nitro, would you use any ceramic bearing in the engine? Ceramic bearings? Yeah. No. Nem. Peter, why no? It's cool.
I've heard dodgy things about running ceramic bearings in nitros. They don't do too well, do they? Peter? Hallottam furcsa dolgokat a kerámia csapágyakról. If you fancy rebuilding, then yeah, go ahead. Ha szeretsz újraépíteni, persze, csak csináljad. All right. Speciálba Krisztiánnak. Ezt küldjük speciál. Guys, this is getting hard. I'm translating Hungarian to Hungarian. A magyar fordítok magyarra. Okay. You won't believe that it's really hard to focus on everything, to translate, to listen, to follow the screens, how when we even flies. Now we just swapped back and really I lost my mind. So straight away when you come back, Peter, I just lost my mind. I'm really sorry. To be honest, okay, magyarul is kéne mondani. Szóval az történt, hogy én ugye nekem van egy főállásom, és nekünk ez egy ilyen heavy season, egy ilyen nagyon aktív időszak. És az adás előtt kb. 3-4 órával kiderült egy elég komoly probléma. Nem az én hibám, de nálam csapódik a dolog. És ezt kellett menedzseljem itt az elmúlt pár percben, itt a főnökség teljes pánikban tört ki, úgyhogy ezért kellett egy kicsit eltűnjek. Okay. So technically, Bocsánat. Gábor, do you want me to translate it? So actually, No, that's fine. Gábor, okay, question. actually, it was a business related. I mean, my daily job related problem why I got That's this vanished off. Okay. All right. Közben Go ki ahead. tudja, mikor jött egy kérdés a YouTube-on, hogy mit gondol a Mikado és az OMP 200-asáról, kezdőknek javasolja. Ivan, there was a question comes to the YouTube. What do you think about the new Mikado and OMP 200? Would you recommend for beginners? It's a difficult question because I really enjoyed learning on micros, but I know a lot of people don't. Ez egy bonyolult kérdés, mert én nagyon szerettem kis helével tanulni repülni, de tudom, hogy nagyon sokan nem. Ivan? Yeah, but micros have improved greatly, so they're a lot more stable and easier to fly. De tudom, hogy a mikrohelik azok nagyon sokat fejlődtek, és sokkal stabilabbak, mint korábban. Ivan? So yes, I think if you want to learn some hovering and orientations and basic 3D, I would recommend a small Heli. És igen, hogyha ha az alapokat akarod tanulni, vagy alap 3D orientációt, ilyesmit, akkor arra én ajánlanám a kis heliket. Ivan, anything else about it? Bármi más róla? No, not really. It's not much more to say. Nem igazán tudok többet mondani róla. It's another Okay. personal preference, Heli, isn't it? Yeah, sure. Ez személyes ízlésnek a dolga. Igen. Tehát, hogy ki mivel szeretne. Alright, Ivan. Yeah. I think you have flew on so many different flybarless systems. What do you think, or how do you feel? There is a difference between them, Peter? Oké, szóval nagyon sok flybarless rendszert repültél végig. Mit gondolsz róla? Van közöttük különbség? Ivan? Yeah, so there's going to be a difference as they made by different people and programmed by different people, but I would say you can't really lesz go ott wrong. különbség közötték, de mert ugye különböző emberek által fejlesztett különböző szoftverek vezérlik őket, de egyik sem egy rossz választás. 3GX? Oh man, that's way outdated now. So we're talking modern stuff. Sorry. So actually, a 3GX-et említettem meg, erre a válasz az, hogy ez nagyon-nagyon régen kifutott, úgyhogy mi a mai modern rendszerekről beszélünk. Ivan? So I would Hang just on. recommend. Yes, Ivan? Go on.
I would just recommend if you fly any flybarless unit that you're comfortable with setting up and it's easy for you to use and tune, then stick with it because you're not really going to notice that much difference between them. Oké, szóval, hogyha ha van egy rendszered, amit megszoktál, amit megismerted, aminek a menüjét, a beállításait ismered, akkor azt ajánlom, hogy maradj azzal a rendszerrel, mert annyi különbség nem lesz közöttük. Okay, that is a favorite question. I don't want to miss that because of the previous podcasts. Szóval van ott egy nagyon favorizált kérdés, amit nem szeretnék kihagyni, mert előjött az előző podcast alatt. Ivan, V-bar. V-bar. Ja, ezt nem kellett lefordítani. Yeah, what about? Do you recommend the V-bar, and do you think anything easier with the V-bar or anything better with that? Peter? Oké, szóval ajánlod a V-bart, vagy gondolod, hogy ez bármi egyszerűbb vele, mint a többivel? Yeah, so I mean, as we all know, there's a lot of heli pilots on V-bar now, and it is for a specific reason. It's is easy to set up. Igen, tehát nagyon sok pilóta repül V-bárral, mert van egy egyértelmű oka ennek. Nagyon könnyű beállítani. Ivan, anything else? So, yeah, well, I'll say that the overall setup is easy, but at times it can be a little bit tricky to fine tune. So it may take a bit of time. Szóval nagy általánosságban beállítani tényleg könnyű, de aztán idővel eljön az a pont, amikor a finom beállításokkal lehet küzdeni. So overall, Ivan, do you recommend anyone to switch to the V-bar because it's better, or how strongly you recommend it? Szóval mennyire erősen ajánlod, vagy ajánlod egyáltalán, hogy váltsanak az emberek V-bárra? Ivan? Nagy összességében. Ivan? Now we lost him. Hello. We may lost Ivan. Ja, lehet, hogy elvesztettük. Gyerekek, Lemerült. Nehéz kérdés volt. 47%-on vagyok. De el is tűnt, de olyannyira eltűnt, hogy a Helie is eltűnt. Előfordulhat, hogy net kapcsolat problémái vannak. Ki is esett. Amúgy azért kérdeztem ezt, mert Ivánról tudni kell, hogy Iván V-bárra repül, de nagyon sokszor... No worries, it seems the UK internet provider is not the best. Yeah. All right. So, is it? So the last question was... Okay, you are back. How do you recommend to people to switch to the V-bar, or do you recommend at all? Hold on, I know what happened. What? The question was too scary. Yes. So this was the way to flee off. Am I right? Yeah. So Ivan, it been translated when you wheel off, so you can answer that. Yeah. So I mean, like I said before, it's going to be personal preference. If you want to try something new and you're happy to accept that you're going to have to learn a new unit, then yes, go for it. But there's no specific reason why you should. Okay. Oké, szóval arról az van, hogy ha ki akarsz próbálni valami újat, valamit meg akarsz ismerni, ami jó, akkor persze, csináld. De nincs igazából specifikus oka, amiért azt mondanám, hogy váltani kell. All right, just move on to the next question. Volt egy kérdésem közben. Hang on, Gábor had a question, but we just lost. Yes, Gábor? Mit gondol arról, hogy azonos méretű helikoptereknél a helikopter felépítése vagy a flybarless rendszer különbsége befolyásolja jobban a repülési tulajdonságokat? Jó hosszú kérdés. Okay. I translated it before. Yeah, okay. Yeah, do it. No, I wrote the translation. So, okay, Ivan, does the structure of the helicopter
What's the more important for the flying? The structure, the build-up of the helicopter, or the flybarless system? What do you think? Well, that's a Or is- tricky is- one. is You don't want a affected- good system and a Let's say- rubbish build, do you? Yes, so let's say the flybarless system and the heli itself, they are affecting each other. So if you have two similar helicopter, let's say a 380 and the 470 align, if you put that flybarless on both machines, do you expect the same performance, Peter? Do you asking? Are you Yeah. asking me or No, asking me to no, just translate it? Yeah, Szóval, I can. Oké. Szóval, hogyha felrakod ugyanezt a flybarless rendszert egy 380-asra, meg egy 470-esre, hasonló lesz az érzés, vagy nagyon különböző? So what do you think about it, Ivan? Well, personally, I've had two T-Rex 470s with V-bar on, and they did not feel the same, and that's down to mechanics. Szóval volt két 470-esen V-bárral, és nem érződött ugyanolyannak a kettő, és az egész konkrétan a beállítások miatt volt. Yeah, I have exactly same feeling on my Soxos too. So I have two Soxos, but they don't feel exactly same. They feel different. Van a Gábornak is van két Soxosa, ez mégse érződik ugyanolyannak a kettő. Na most akkor mi volt a tapasztalat? Hogyha So a what's the helinek a experience? felépítése Which one is két the more important, különböző. the structure of the flybarless? Ivan? Like I said, it's hard because they do work with each other. You kind of want a good build and a good flybarless unit. Szóval ez nehéz megmondani. I would say so this is a silly question. De Szóval Iván azt mondja, hogy nem lehet ezt különszedni ahhoz, Nem. hogy jól repüljön egy heli, ahhoz kell egy nagyon jó heli, és egy nagyon jó flybarless. Jó flybarless, igen. Yeah, so that was a really, really hard question. That's why I left it for the end, but Gábor couldn't wait with that. If you have a rubbish build, you're not going to get the best performance out of your flybarless unit. So Yeah. Hogyha van egy szemétre való helid, nem fogod a legjobb teljesítményt kapni egy jó flybarless rendszert. So no matter which Neo you stick on the heli is will be a rubbish. All right. Igen, szóval teljesen mindegy, hogy melyiket teszed fel a helire, az szar lesz. Okay. Move on the next question. Ivan, on the usual practice day. Következő kérdés. Egy átlagos gyakorlási napon. How many helicopters and which helicopters do you take out to the field, Peter? Hány helikoptert és melyik helikoptert viszed ki a mezőre? Ivan? Well, I've only ever had the 1700 and then my 470s, which I practice on. Szóval a 700-asom volt, az egy 700-asom, meg a 470-eseim a gyakorlásra. Ivan? And as the upcoming season arrives, I will get a second 650 so that I have a backup machine in case I do happen to crash or Szóval need a most jön backup. a következő, szerintem jön a következő 650-esem tartalékgépnek. Szóval, hogyha arra az esetre, hogyha van egy törés, vagy valami, akkor legyen valami, amivel pótolni tudom szeretetét. Okay. Let's go back now, Ivan, a little bit on the flying side. A repülésre. What do you working on right now? Do you working on some new maneuvers? Gyakorolsz új manővereket? Ivan? Yeah, well, I mean, I'm always trying to work on something new, even if it's a transition or a maneuver. What did you learn? Mindig gyakorlok valami újat, akár egy átmenetet, akár egy új manővert. What did you learn last time? What you can show? Mit tanultál utoljára, amit meg tudnál mutatni nekünk? This one was nice. This crash is beautiful. Amazing. Ran out of battery.
Yeah, so something that I've been working on is playing around with pirouetting and piro flips in TikToking hurricanes. Szóval, Jesus. ami gyakorlatilag azok a körbe menni TikTokokkal, illetve piroflipekkel hurikánban. And that's helping me with a lot of my orientations in my weak points. Szóval, és ez nagyon sokat segít nekem az orientációban, a gyenge pontjaimon. Mhm. Can I have a question? Yes, of course. Yeah. Which side is your weaker side? The right one, the right side, or the left side? So, for example, this is at the beginning when you are flying. I don't know, pirouetting funnel. To me, the switching on the right hand side when I'm turning from the first quarter to the second one. That is very difficult. Which one is your weakest point? First of all, you have to translate yourself. Ja, tényleg. Szóval, szóval amikor repülsz, melyik a gyengébb oldal? Hol van a gyengébb oldal? Például nekem, amikor repülök egy pirouetting kúpot, akkor az első negyedből való második negyedbe váltásnál jobb oldalon az egy nagyon kényes pont. Okay, Ivan? Yeah, so for me, that changes depending on the maneuver I'm doing. So something like a pirouetting hurricane, my weak points used to be the 1 o'clock and 11 o'clock position. Peter? Okay, I got it. To me, this is 2-3 o'clock, but yes. Yeah, it makes sense. Szóval aktuálisan az elején, amikor tanultam what was the maneuver? Something like a pirouetting funnel or hurricane. Okay, a hurrikán vagy pirouetting kúp, a 11 óránál, illetve 1 óránál volt a gyenge manővere. Vagy gyenge pontja. Mm-hmm. Anything else, Ivan? But yeah, that, like I say, depending on the maneuver, that can change for you. I mean, sometimes... De ahogy mondtam, a manővertől függően ezt változhat. Ez változhat. Mm-hmm. All right. Okay, what's your favorite maneuver at the moment? Peter? Mi a kedvenc manővered ebben a pillanatban? I would go with piro TikToks. It took me long to learn, but I've been playing around with them a lot more to try different things with them. Okay, szóval ebben a pillanatban a pirouetting TikTok nagyon sokat gyakoroltam, de jelenleg ez a kedvencem. I love it. This is what I'm practicing as well. Yeah, it's a great maneuver. It's hard, really hard. It looks It is easy, hard but to get into, yes. It takes ages to If get you it break done. it down, it's a lot easier. Okay, but how? Azt mondják itt közben, question. akkor én belefordítok, azt mondják, hogy igen, ez nagyon nehéz, Péter is ebben ezt gyakorolja, és nagyon nehéz ezt az egészet elkezdeni, azt mondja Iván, de hogyha sikerült ezt elkapni onnan már, igen. tehát hogyha darabokban elkapja az ember, onnan már egy picit majd könnyebb lesz az idő folyamán. Peter? Can you show us this maneuver? Meg tudod mutatni nekünk ezt a manővert? Iván? Yeah, sure. Take Do you want me to break it down? Yeah, break it down. Stationary pirouetting TikTok. Szóval Iván, akkor mutasd, légy szíves ezt a piro TikTokot, hogy hogyan néz ki ez lebontva. And you wanted me to break it down, yeah? Yes, break it down, please. Okay. Igen, Yeah, tehát so- a részletekre is bontva. The way I learned it, I just looked at it as doing a half piro. A half piro flip, I would say. Ahogy én tanultam először a fél piruetteket. Okay, So it's Iván? very similar to Nagyon doing a egyszerű. half piro. Aha, nagyon egyszerű, mint csinálni egy fél piruettet. Oops! It seems I got kicked out. Hold on. Guys, are you around? Yeah? Okay. Peter, I Okay. can see you. I can see what you're doing.
Oh yeah, you... Right. Oh, I can understand. Kiesett Péter, és innentől kezdve szerintem az online közvetítés sem zajlik. De ez Tehát aki néz minket... Igen? Hogyan? Yeah, I can see what Peter doing right now. Have he logged on? Yeah, here we are. Okay, just I can't log back. You've been back, but it's kicked you off again. Enter lobby. Creator join. Are you Hold scared of on, this guys. maneuver, Peter? Okay. Is that why you left? I don't know what happened. I cannot join back. Why? What's happening? Oh, no way. Okay, guys, hold on. Let me. Might be. Van ott egy olyan csatorna, ami nagyon hasonló nevű. Nem, this is not the problem. It seems we have got some internet connection issues, but somehow the broadcast is going through. Ja. Visszajöttem. Okay, szóval itt he's vagyunk. back. Okay. Yeah. No. All right, you ready? No, hang on, because there is a delay. There is a delay actually on the stream, so I have to wait just a couple of seconds. Yeah, now should be all right. Yeah, so you can start it. Okay, yeah. So for me, I viewed it as going into a half Piro, and then also doing TikToks, both nose down and tail down. And then I used to transition between the two like that. Okay. And then one of the things I did is going like a half Piro but into a rainbow from nose in. So hang on for a second, I just translate it. Tehát ez végül is... Peter, itt vagy? Can you carry on? I have some technical difficulties. Szóval Iván azt mondja, hogy ezt a fél piruettből és a TikTokból hozta ő össze először, ahogy láttátok, ugye először csinálta a fél piroflippet, és akkor utána pedig csak simán egy ilyen órral előre TikTokot, és akkor ebből kezdte ő ezt az egészet átfordítani, tehát végül is összekombinálni a kettőt együtt, és amit ugye most látunk, amit most csinál, tehát ez az eredménye. És akkor így néz ki ez két félre bontva. Iván? Yeah, so I think where a lot of people go wrong in the beginning is they're trying to do a full pirouette. Yeah, that's what I does. Yeah. Per flip, but Yeah, really it's just two halves. A lényeg az az, hogy ami nálam is rossz volt, tehát ezt mondtam bele Ivánnak, hogy én ugyanígy csináltam. A legtöbb ember azt hiszi, hogy itt egy fél piró alatt egy teljes fordulat történik, holott nem. Ez 2 darab félből áll össze, és így lesz egy egész fordulat. Tehát ez nem úgy néz ki, hogy az első félen 360-at fordul a heli, illetve a második félen is fordul 360-at, hanem nem. Tehát itt 180-at fordul az első ütemben, és 180 fokot a másik ütemben. Iván? Anything else? Once you do these halves, all you're doing then is starting to tighten it up. Peter? Like a TikTok. Szóval Tehát ahogy ez a két fél megvan, itt úgy kell utána csinálni, a következő lépés az, hogy megpróbálod egy kicsikét összeszűkíteni a két felet egybe, mint hogyha TikTokot csinálnál. Iván? Yeah, and from there you're going to be stirring the stick a little bit the faster you go in order to keep it in one place. Peter? Sorry, I still have technical difficulties. Innentől kezdve pedig úgy kellene, tehát egy kicsit fel kellene gyorsítani mindent ahhoz, ahogy az ujjaddal csinálod ezt az egészet. Tehát azt az ütemet kell eltalálnod, az ujjaddal olyan gyorsan kell körbe tekerni a kart, amilyen gyorsan a heli ugye forog. Iván? Yeah, and then you just got to stick with that repetition of learning it. És csak erre rá kell ragadni, és ezt az ismétlést kell begyakorolni, és akkor innentől fogva ugye olyan sokáig csinálod, amilyen sokáig csak ezt az egészet akarod. Oké.
Move on to the next question. Menjünk át a következő kérdésre. What's your next event? What's the upcoming event? Mi a következő esemény? Mi a következő verseny, ami következik, Iván? Well, if all goes well, it should be Freestyle Masters in Hogyha May. minden rendben megy, akkor májusban lesz a Freestyle Masters. And do you have already your routine, or how that Freestyle Masters looking? Or what is a flight to music, or what is it? Ez hogy néz ki ez a Freestyle Master? Ez valami olyasmi lesz, hogy zenés repülés lesz, vagy végül is mi lesz, Iván? So basically, it's just a head-to-head freestyle competition with a bunch of pilots, and it's flying with music, but it doesn't have to be to music in time with music. Ez végül is egy egyenes verseny lesz, ami zenére fog menni, de a zenét tehát nem kell nekik zenére repülni. Itt ezen a versenyen, tehát egymás mellett egyenes ági kiesésbe fognak menni. Iván? So yeah, as the competition goes on, pilots are going to get knocked out of each round during the day, and then you'll end up with two pilots head-to-head. Tehát ez úgy fog menni, ahogy mondtam az előbb, hogy egymás után mennek a versenyzők, és az első nap folyamán ugye folyamatosan esni fognak kifelé a pilóták, és a végén 2 ember fog bennmaradni a versenybe. So how many flights you doing or how many flights the pilots will be doing on that competition? Hányat fognak repülni a pilóták ezen a versenyen? Iván? I'm not 100% sure on the exact number of flights you'll be doing. It depends who they put you up. If you survive around possibly 5 or 6 flights a day. Én nem vagyok benne biztos, hogy hányat tudnak repülni, ugye a pilóták, ez attól is függ, hogy mennyire éli túl ezt az egészet, tehát meddig maradnak bent a versenybe, de úgy gondolja, hogy 5-6 start az belefér, mármint hogy pilótánként. Iván? And how about the final? És hogyan lesz ugye a végső eredmény? Iván? Yeah, so what I understand about the final, I could be wrong, it's going to be down to 1 flight each, head-to-head, and whoever stays alive or or whoever scores the highest points in that matter, then yeah, you got your winner. Tehát ez úgy fog zajlani, hogy ugye a 3 dobogós helyezett, vagy ahányan, nem tudom, ahányan lesznek ebbe a finalbe, ugye egymás mellett fognak repülni. Most nyilvánvaló, hogy az első az lesz, hogy kiússza meg törés nélkül, a második pedig az, hogy ugye a pontozásos versenyt, tehát ki fogja mennyit megnyerni. Alright, and how much time do you spend in right now on the sim? Do you do it daily or just a weekly? So how much time do you spend, let's say, a weekly on the sim? Mennyi időt töltesz szimulátorozással? Csak napi szinten csinálod, vagy csak heti rendszerességgel? Iván? Yeah, so I'm usually on every day, and I try to do between 2 and 4 hours a day on the sim. Peti? Between 2 and 4 hours? Yeah. A day. I got a heart attack. Oké, szóval próbálom naponta csinálni, minden nap 2-4 órát. Alright, so probably that's the key, yeah? Iván? Definitely. I mean, Valószínűleg sometimes ez a it's kulcs, worth it. egyértelműen. Alright, De az idő megéri. If I do like 3 hours, I will take an hour to focus on a specific maneuver I want to learn, and then the other 2 I'll just have fun and fly some freestyle. This is what I was gonna say. Peter, translate? Szóval actually, hogyha mondjuk 3 órát repülök, akkor abból 1 órát beleteszek a manőverbe, amit tanulok. A másik 2 óra az csak úgy fun, tehát szórakozás céljára. All right. The next question. May I have a question? Yes. Yeah. What do you think? How much is the maximum time you can spend in the simulator practicing on
practicing one particular Mit maneuver gondolsz, before it mennyi hurts. idő az az egész, amit el tudsz tölteni a szimulátoron még fájdalommentesen? Ivan? Which is useful. So there is a certain point Ami when you have to say, használható, tehát a használható időről, Hasznos. ami segít, hasznos időről beszélünk. Ivan? I mean, for me personally, like I say, I spend roughly anywhere between 40 minutes to an hour on a specific maneuver. And then you don't want to push it too much because you get bored and you start making stupid errors. Oké, But szóval when you ahogy én mondtam, 40 perc, 1 óra körül töltök azon, hogy az új manővert gyakorolja, mert utána elunom, hülye hibákat teszek bele. But one thing you will notice is your progression gradually going up. So when you come back the next day and do that maneuver again, you're going to be a lot more comfortable with it. De amit meg fogsz tapasztalni, az, ahogy a saját teljesítményed valóban hogyan növekszik. Észre fogod venni, hogy másnap, amikor visszaülsz és elkezded megint gyakorolni, sokkal jobban fog menni, mint az előző nap. All right. Okay, jump on the next question, Ivan. It's similar like the practice time on the simulator. How many times, let's say, you're going out to fly if the weather don't affecting you? Hány alkalommal mész ki repülni, hogyha mondjuk az időjárás nem befolyásol? Ivan? Yeah, so that varies depending on my work schedule, really. But Ez when főleg a I munkám beosztásomtól függ. when I'm working my late shift, then I try to get out between three to 5 days a week sometimes. Amikor a késői műszakokat csinálom, akkor megpróbálok 3-5 alkalommal kijutni egy héten. And Ivan? I'll average about 10 flights in that time. És Mhm. olyankor Each day. általában naponta 10 startot repülök. Okay. Naponta. Okay, Ivan, do you have a special simulator setup? What's a closer setup for your real helicopter? Van bármiféle speciális szimulátor beállításod, ami közelebb áll a valódi helikopteredhez? Ivan? Not really. There's Nem in igazán. Next sim, the only thing I changed different from my real setup is I decreased the pitch power from 80% to about 65 or 70. Szóval Yeah. az egyetlen dolog, a legzben, amit én megváltoztatok, az a pitch presset leveszem 80%-ra, 65%-ra. Yes, but there is, I think, three basic setups. So which one do you picking up? Peter? Azt hiszem, három alapbeállítás van a szimulátorban. Melyiket veszed fel te? Ivan? So I usually fly on the hard setup, Általában a harddal repülök. and then Ivan? I will add the expo that I use in real life, being 20. De aztán hozzáadom az expót, amit én használok a valóságban. Ez 20. Ivan? And then well, depending on what I'm going to do, I also increase or decrease the tail rate if I'm Attól függően, hogy learning mit akarok pirouetting. tanulni, vagy növelem, vagy csökkentem a tail rate-et. Anything else, Ivan? No, other than that, all my settings are pretty much the same as the real life heli. I use the same pitch, the same expo, get roughly the same roll rate. Minden más nagyjából ugyanaz, mint az igazi helimen, tehát próbálom megkapni ugyanazt a pitch, ugyanazt a roll rate-et. Ivan, the next question is, let's say, talk about the hardest maneuver. Which one is from the hardest one what you can do but still screws you up? Peter? Melyik az a legkeményebb manőver, amit meg tudsz csinálni, de még mind meg tudsz szivatni? Ivan?
Pyro flipping maneuvers, like doing figure of eights and circles, I tend to like mess up fairly often on them. Pirouetting, flip, or Pyro pirouetting. flip. Pyro flip Like pyro maneuvers, flipping eights and circles. mint a piroflipes 8-as, vagy piroflipes körök. Ezeket azért el tudom rontani. And Alright. also the time machine. És a Time Machine, az időgép. But I feel Yeah. I'm not the only one with that issue. I can confirm that. Szóval Iván úgy Global- érzi, hogy ezzel nincsen egyedül, aki a Mi- Time Machine-t össze Time Machine tudja kavarni. Alright. Do you remember that was one of the main maneuvers at Global 3D 2019? Yes, and do you remember how those elite pilots struggled to get through it also? Yeah, Alright. It's a difficult one. it Peter? is. Valóban hány pilóta rontotta el, mert valóban egy bonyolult manőver. Okay. Move on the next question. Let's say just a few words in the competition. How the stress affecting you in a competition when you feel so nervous and the shake comes in your legs and hands? How is affecting you? Hogyan befolyásol téged a stressz a versenyek alatt, amikor jön a remegés a térdedbe, a kérdedbe, és a többi? Hogy befolyásolja a repülésedet? So yeah, I mean, I'm sure it affects every competition pilot at least. I mean, you're not Biztos vagyok benne, human hogy if you're not nervous. biztos vagyok benne, hogy minden pilótát befolyásol, egyszerűen nem ember az, aki nem ideges. But Ivan? personally, I just try to calm myself down through the flight and just think that everybody started from the bottom, you know, nobody's just picked up a heli and was professional. So Yeah, exactly. Szóval, de minden alkalommal úgy kell dolgozni, hogy senki sem profiként kezdte, úgyhogy mindenki el kell jutni erre a szintre. you know, at the end of the day, if you're crashing around, you walk off, you rebuild, and you go again. That's it. Yeah. A nap végén végül is, ha összetöröd, akkor újraépíted, kezded előre az egészet. Nem, ennyi az egész. Okay. How about if the competition is on the rainy days? Peter? Rainy. Hogy van akkor, hogyha a versenyek esős napra jutnak? Ivan? Igen. Yeah, so I mean, I've been fortunate enough not to have a flight in the rain yet, but as we know, Heli Fest did rain last year. Yeah. Not last year. Oh, yeah, I'm before. saying last year, the year before, right? Yeah. Iván még nem repült Jesus esőben, Christ. de a tavalyi évben a Heli Festet azt erősen mosta az eső. Szóval ez nem a Tavaly tavalyi év előtt. volt, hanem a tavalyi előtti év, mert ugye a tavalyi évben minden elmaradt. Guys, I'm never gonna forget that. Yeah, I mean, it Nem was fogjuk annoying. elfelejteni. It was annoying, but there's nothing you can do about it, eh? Ez elég idegesítő volt, de nem sokat tehettünk ellene. I remember the Friday night. Yeah, the Én Friday emlékszem night was so péntekre. wet, so Péntek wet. And nagyon vizes volt. We made a very, very big mistake. Mi nagyon nagy hibákat csináltunk. No, just one. Csak Just egy. one. Yeah. We wanted to go from the heli flight line to the big flight line on the other side. Yeah. Mi a heli flight ride-ról a fő flight ride-ra akartunk menni. But the real problem was, because of the rain, we decided to do that by car. A probléma az volt, hogy az eső miatt mi úgy döntöttünk, hogy kocsival megyünk. The only problem, we went there, but I forgot where I parked the car down. Az volt a legnagyobb baj, hogy amikor odamentünk, azt elejtettem el, hogy hova parkoltam le az autómat. So it started to rain heavily. És elég erősen elkezdett esni az eső. But it was like a torrential rain. It was crazy. Ez egy őrült eső volt.
we had to find the car. We were walking up and down Meg kellett, hogy keressük az autót, mi mentünk for fel le fél half órán in keresztül that ebben I don't a know, nagyon mocsok craziness. időben. Yeah. Oh, All right. Jesus Christ. All right, Ivan, what's happened obviously if you have in a routine, what's happened if you fail your routine, if you can't do, let's say you come in too low, you have to do something. So what's happened if you can't continue your routine? Mi van akkor, Peter? ha nem tudod folytatni a rutinodat, ha túl alacsonyra jöttél, vagy bármi, ami miatt nem megy a szokásos repülés? Ivan? Do you mean like if you get too low and you crash, or you've No, not a forgotten a crash. part of your routine? No, if you, let's say, if you have planned, let's say, a pirouetting hurricane, but however, you entering in a dodgy position when you decide you can't do that pirouetting hurricane. Peter? Szóval mi van akkor, amikor mondjuk repülsz egy pirouettik hurikánt, aztán egyszer csak úgy érzed, hogy egy ilyen furcsa pozícióba került, vagy trükkös pozícióba került a helikopter, és nem tudod folytatni. Ivan? Yeah, so I mean, it's a bit tricky. That comes down to your skill and the maneuvers you know. You need to Ez know egy something to get you out. Trükkös, mert ugye mert eljön az a pont, ahol tudnod kell a saját manőveredet, és tudnod kell, hogy hogyan szállsz ki belőle. Ivan? You could also stop and start on something else straight away instead of trying to link it into it. Szóval Peti? azon kívül lehetőséged van arra, hogy megállsz, és belekezdesz valami újba, ahelyett, hogy inkább átlinkelsz, tehát átmész bele. Mm-hmm. Okay, and what's happened, what you just asked before, what's happened if you crash in a first round, Peti? Mi van akkor, hogyha az első körben törsz? Well, Yeah. if you crash in the first round, then you only got one more round to go. So you either rebuild your heli, pick yourself up and try it again, or you call it a weekend. But personally, I would definitely go out and have a second go at it. Szóval ilyenkor két lehetőséged van, az egyik az, hogy fogod és újraépíted, és megpróbálod még egyszer, azt mondod, hogy ennyi volt a hétvégére. De személyesen én azt mondanám, hogy inkább még egy kört próbálni. Okay. Ivan, and during the competition season, have you got somebody who helped for you? I mean, have you got a coach or just you do it alone? Szóval most, ahogy a versenyszezonról beszélünk, van bármiféle segítséged, mondjuk ilyen edzőféle vagy hasonlók? Vagy csak önállóan csinálod? Ivan? Yeah, so I mean, I don't have a coach as such, you know. You bounce ideas off your teammates or friends who you fly with at the field. Peti? Szóval nincsen igazából egy olyan edzőfélé vagy valami, hanem ott vannak ugye azok, akikkel együtt repülök. But I would say most of your routine is down to you and what you come up with. De egyébként azt mondanám, hogy a rutinod legnagyobb része az, amit te gyakoroltál be. Okay, and how do you plan your routine, or actually do you write it down, or you just remember for your routine? Leírod a rutinodat, vagy csak úgy fejből jön? Ivan? Yeah, so I do write some of the maneuvers down, ones that I know I will possibly forget. Leírom azokat a manővereket, amiket valószínűleg elfelejtenék. But for the most part, I'll just purely do the routine on the sim over and over again till I know what I need to do next. Legtöbb esetben egyszerűen csak gyakorolom újra és újra a szimulátorban, addig, amíg magától nem megy. Okay, I have actually we have again a difficult question. Megint egy trükkös, nehéz kérdésünk van. So Yeah, when we can talk about 3D flying,
So actually, what makes the 3D different from the F3C, for example, or what's the point when we can call somebody to 3D flyer? Peter? Szóval ez a nehéz kérdés az, hogy melyik az a pont, ahonnan egy pilótáról úgy tudunk beszélni, mint 3D pilóta. Mi tesz egy pilótát 3D pilótává, vagy mi a különbség a 3D és az F3C között? Yeah, so I would say the difference, F3C is high precision maneuvers. Everything's symmetrical, everything's off the center line. Szóval az F3C az nagy precizitást igénylő repülés, szóval ott mindenek középen kell lenni. Mindenek a vonalon kell lenni. Ivan? And then 3D is, you're doing lots of pirouetting maneuvers, looping maneuvers, rolling, piro flips, piro TikToks. That's when you step it up. A 3D meg igazából nagyon sok orsó manőverek, rolling manőverek, flippek, pirouetting, ilyenekből áll. A lot of three-dimensional maneuvers, basically. Nagyon sok háromdimenziós manőver alapvetően. All right. Ivan, do we missed out something or anything else what you want to talk about? No, I feel like we've touched on a lot. Hogy érzed? Van olyan, amit nem érintettünk, vagy amiről nem beszéltettünk? Nem, igazából érintettünk mindent. Nagyon sok dolgot. Okay, so in that case, I think we are done now. Is over 2 hours now. És ha nekem van egy kérdésem? Yeah, you can. Most több mint 2 órát tartunk. Gábor having a question. Yeah, sure. Azt mondta, hogy az első versenyén sikert ért el. Akkor milyen tudása volt, vagy milyen versenyen indult el? Gábor said, right on your first competition, you finished in a very good position. What was that position, and what was your knowledge on that stage? Ivan? Yeah, so that was totally unexpected. I did not think I was ready for... Nem hiszem, hogy készen álltam. Ivan? I didn't think I was ready to be in the intermediate class at the time. Nem hiszem, hogy készen álltam a középhaladó osztályra abban az időben. Ivan? I was still totally new to the scene. I didn't know anybody really. Még mindig tök új voltam a színpadon, nem igazán ismertem senkit. Ivan? And yeah, I took the chance. I practiced some maneuvers to music and went out and entered the competition. Szóval csak begyakoroltam pár manővert, zenére repülést, aztán csak kimentem, aztán repültem. And how is ended? És hogy végződött? So yeah, I wasn't expecting to be on the podium at all. Nem vártam, hogy dobogós érzést egyáltalán. Ivan? It came to the first round where I noticed I was in fourth position. Az első körben a 4. helyre kerültem. And noticing that I had achieved that, it gave me like a confidence boost to push in the next round. Szóval ezt, amikor észrevettem, akkor ez egy akkora magabiztosságot adott, hogy előre tolt a következő körben. Yes, Ivan? Yeah, so come to the finals, I went all out. I put everything I had in and came away with the second position. Szóval amikor a döntőhöz került a sor, akkor kimentem, beletettem mindent, odaraktam az egészet, aztán végül is a 2. helyen végeztem.
Well done. Bas- Nice to basically, see you that. just Nice to hear that. basically I you was- just need to push yourself and get out of your comfort zone. Yeah. Hát végül is magadat kell előre nyomnod, és ki kell jönnöd a saját komfortzónádból. Ezt Come on. mondta Iván. But does it feel good? Ez jó érzés Doesn't volt? it? Yeah, it definitely does. It gave me a big confidence boost in my flying. Természetesen jó érzés volt, és egy nagyon nagy lökést adott a repülésemben. It pushed me Was to it your learn intention? new maneuvers. Was it your intention to compete, or someone else pushed you in? Ez saját döntésed volt, hogy versenyez, vagy esetleg valaki más hatására mentél versenyezni? Iván? So it wasn't my initial intention. I just nem- wanted to be a part of it, really. Ez nem kimondottan az én döntésem volt, én csak részese akartam lenni. Iván? What does it mean, part of it? I just wanted to be Be- involved, like more in the Csak- hobby and enter Uh-huh. something. Én csak részt Oké. akartam venni, egy kicsit nagyobb szeletet szerettem volna aratni a hobbiból. Still better than my first competition. Ez még mindig jobb, mint az én első versenyem. Yeah, my was I wa- really bad as well. No, Anyway. no. I mean, I didn't want to compete at all. Oh. Just, But just you've been there, some- why not? Én somehow nem akartam I was- versenyezni semmiképpen, ezt mondja a Peti, de valahogy úgy jött ki a dolog, somehow hogy I got mégis. in. Mégis. I would say it's yeah. not for everybody, but it will Mm. push your flying a lot more because it gives you something to focus on and maneuvers mondja, to hogy ez- learn. Iván azt mondja, hogy ez biztosan nem való mindenkinek, de nagyon jó érzést ad, hogyha már egyszer ott vagy, és nagyon nagy löketet képes adni egy ilyen. Peti? Yeah, definitely. All right. Any more question, guys? Gábor? Nem. Köszönöm. All right. Okay. Okay. So take it to the final. Thank you very much. Thank you so much for your time, Ivan. Köszönjük Yeah, that's szépen, great, szélbe thanks. értünk. Köszönjük szépen az időt, és köszönünk minden nagyon. And really all the best. A legjobbakat. We wish you best for your upcoming competition. thank A legjobbakat kívánjuk a következő versenyre. And we are hope you get higher and higher. And I'll úgy try. reméljük, hogy följebb és följebb kerülsz. I'll keep Próbálom. pushing. Yeah. All right. Yeah, so- Nyomom tovább. I Rendben. will Okay. just say thanks to everybody for having me on here and to my Köszönöm obviously mindenkinek, my hogy sponsors, meghallgattatok. És természetesen a szponzoraimnak. and hopefully we can meet up at a fun flight sometime in Hungary. Oh, yeah, Reméljük, definitely. Reméljük, hogy valamikor fogunk tudni találkozni Magyarországon egy fanfly-on. We are hope. All right. Thank you so much for everyone. Time to Thank go Yeah, you. now. it's been good. Thanks a lot, Thank guys. you. Have a Thank you. good Thank night. you, good Bye night. bye. Jó éjszakát, Bye. guys. Bye. Bye, Sziasztok. Cheers. Bye. Sziasztok.